Mehet? 1, 2. Megy? Nem. Veszed? Most akkor én mondom, vagy te? Ceci János 1822-ben látta meg a napvilágot Székelyföldön, Gidófalván. Katonai tanulmányokat végzett és hadnagy lett, majd 1830... Ja. Nagyon fiatalon nagy góré lett a honvéd katonaságnál. Tehát hadnagyi rendfokozatban vett részt a szabadságharcban, ahol minden magyar megadta magát az osztrák seregeknek. Game over. Ezután emigrálásra kényszerült, körbeutazta Európát, Németországot, Svájcot. Svájc, igen. Nos, Argentinába utazott. Végre valami értelmeset is mondtál. Hamar felmérte a terepet. Ja, igen. Szó szerint feltérképezte. Azt kilegózott egy katonai akadémiát. Befejeznéd, kérlek? Szóval megalapította a Buenos Aires-i katonai akadémiát magyar mintára. Duhasztattak volna rá egy kokárdát es. Dugulj már el! Na szóval, szobrot is készítettek a tiszteletére. Nekem azt megvan száma a telefonomban. Elegem van. Hiszt is.